Na, menjél köszök. Sziasztok, én Bubi vagyok, és elérkeztünk a következő videóhoz, amiben velem tart Ivett. Sziasztok! És ez egy régen vs most videó lesz, úgyhogy ha érdekel titeket, tartsatok velünk! Na gyertek, most gyere! Hé, te, Tim? Nem, Tim, az velem, akkor gyere, kicsaplak, ennyit érsz. Persze, hátra 4-es karddal jön rám, hogyne. Jó, hogy már. Most megmutatja a szövit, beszorítozni akarsz, akkor menjél, paper, menjél nyugodtan. Bubi! Igen? Légy szíves, csináld már meg az asztalt. Jönnek a vendégek, és pakolj elő, légy. Oké, rögtön. You cut my heart in a million pieces. Szívett! Felbírnál porszívozni, mert tudod, jönnek este vendégek. Mindjárt. Oké, köszi. Na, szia! I say you mean dishes, mice and rollerblades. She says okay, anything to get away. 2,000 years later. Ivett, felporszívoztál már? Igen. De miért van tele chipszel a föld? Hát, ahogy tudod, most ettem, és... De most szóltak a vendégek, hogy elindultak. És hogy néz ki a ház? Nekem ide ne jöjjenek be a szobámba. Majd kint a konyhába el lesznek. Ivettkém, jaj, Istenem, egy valamire kérlek. Ez az én szobám, és ide nem jöhet be senki. Hoppá! Elnézést. Te új vagy? Igen, új vagyok. Még nem láttalak a suliban. Akkor én Ivett vagyok. Én Georgina, de Bubi. Honnan jöttél? Ausztriából. Van kedved suli után átjönni? Hát oké, csak igazából még nem ismerem annyira a város, szóval... Majd én körbevezetlek, de nekem most nagyon sietnem kell órára, mert beír a tanár. Szia! Szia, köszi! Úristen, a legmenőbb csaja a suliban rám írt. Úristen! Szia! Hello! Te mondtál rosszat tegnap rólam? Igen, tudod, igazából, hát nem gondoltam komolyan, csak felkaptam a vizet, szóval... Jó, semmi baj, én is szoktam ilyeneket, csak máskor ne történjen ilyen. Oké, remélem, hogy nem haragszol rám. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmot. Hát, szia, Ivett! Hello! Nem tudom, csütörtökön mondtál-e nekem valamit? Én? Hol? Facebookon írtál, és ha mered, akkor mondd a szememben most. Mit? Amit írtál. Nem írtam semmit, azt csak egy félreértés volt, feltelték a facemat.
össze-vissza szittál most, meg itt játszod a Jampit, hogy nem te voltál? Én nem voltam semmit. Mit képzelsz te magadról, kis köcsög? Fél ujjammal leverlek. Na. Hát srácok, ennyi is lett volna ez a videó mára. Szóval, hogyha tetszett és szeretnétek még ilyen videókat, akkor azt jelezzétek egy lájkkal, és iratkozzatok fel. Találkozunk a legközelebbi videómban. Én Bubi voltam. Én pedig Ivett. Sziasztok! You're my dream, and I just want it. Can you see myself? Can you see myself? Can you see